hozzá a mai estéhez. Köszönöm szépen, kicsit meglepett a Marika, mert nem azért jöttem, hogy gondolatokat továbbítsak, de néhány gondolatban valóban szeretném én is megköszönni mindenkinek azt a munkát, amit a mai estnek a szervezésében nyújtott. Különös tekintettel a Csürdöngölön Néptánc Együttes Néptánc Egyesületnek, akik erejükön fölül, majdhogy nem erejükön fölül szerveztek, jöttek, mentek, keresték a megoldásokat azokra a dolgokra, amik a mai estének a sikeréhez hozzájárultak. Azon kívül a tánchoz is kellett, hogy készüljenek, mert az ő produkciójuk, amivel most záródott a gála műsor, nem kevés gyakorlást igényelt. Én úgy gondolom, hogy ők mindenképpen a Rúzsai Csürdöngölön Néptánc Együttes egy hatalmas tapsot érdemel a mai estéért, és ezt kérem, hogy tegyük is meg. Természetesen elnézést kérek a vendégektől, mert illet volna velük kezdeni, de úgy gondolom, hogy a vendégeknek a jelenléte is annak a függvénye volt, hogy a szervezők megtegyék a maguk dolgát. Minden egyes vendégszereplőnek, aki elfogadta az Egyesületnek a meghívását, és a mai estét itt széppé tette számunkra, köszönjük azt, hogy itt voltak. Köszönjük Önöknek, akik tapssal lelkesítették a szereplőket, és természetesen köszönünk mindenkinek azt a segítséget, akik nincsenek itt, akik ahhoz hozzájárultak bármilyen adománnyal, jó szóval és egyéb cselekedettel az estnek a megszervezéséhez. Nem tudom, hogy kiben milyen érzés kavargott, amik a műsort nézték. Én több helyszínen megálltam egy-egy pillanatra, és időnként elszorult a torkom a büszkeségtől is, amikor ezt a teret körbejártam, és a közönséggel együtt a műsort láthattam. Az a felszerelés, ami most itt van, a hangosítás, a színpadfedés, a világítás, és a maga a műsor, az mind-mind annak az eredménye, amit hosszú éveken keresztül megálmodtunk és megtettünk, és most megvalósulhatott. Úgy gondolom, hogy ilyenkor, amikor egy ilyen produkciónak és egy ilyen rendezvénynek a részesei vagyunk, akkor egy pillanatra át kell adni magunkat annak az örömnek, ami a mindennapi munkánk során ritkán adatik meg. Én magam ezt most így éltem meg, és remélem, hogy osztoznak az örömömben, és önök is úgy érzik, hogy ez a település, a mi Rúzsánk, a mi szívünk, lelkünk egy szép, élhető, embert szerető és embertisztelő közösség. Én szeretném, ha ez a hosszú ideje így maradhatna, és tudnánk egymást tisztelve, egymást segítve, egymást szeretve együtt élni. Én ehhez kérem a Jóisten segítségét, kérem, hogy mindenkit őrizze meg egészségében és szeretetben, hogy Rúzsa ilyen maradhasson nagyon sokáig. Köszönöm, hogy itt vannak, köszönöm, hogy a mai rendezvényt együtt tölthettük, és az est további részéhez mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok. Köszönöm szépen az elismerő szavakat, és kérem polgármester asszonyt, hogy segítsen átadni azoknak a csoportoknak az ajándékot, amellyel készültünk. Köszönetünket fejezzük ki egy szerény kis ajándékkal a Papulár Táncegyüttesnek, akik Szegedről jöttek el hozzánk. Köszönjük szépen a Möndörgő Táncegyesületnek, akik a Déli Kert Táncegyesületnek a részeként az egyik csoport. Kérem a vezetőjüket, hogy jöjjön ide. Szintén a Déli Kert Napsugár Táncegyesület a következő, akiknek megköszönjük, hogy itt voltak és szórakoztattak bennünket. Igen. Van, aki duplázni szeret. A Halas Táncegyüttesnek is köszönjük, hogy itt volt velünk.
Szeretném megköszönni a helyi csoportnak. Kérem, hogy Presner Richard hozza ide azt a csomagot, amit utána át fogunk neki adni. Köszönjük! Köszönjük szépen Sánta Gizella polgármester asszonynak is a támogatását. És természetesen a mai este nem jöhetett volna létre, ha nincsenek a zenészek. A Részfúros bandának köszönjük szépen, hogy itt volt. Kérem Hajda Csengét és Bacsa Orsit, akiket énekelni láttunk, hallottunk, fáradjanak ide ők is, szeretnénk nekik is megköszönni, hogy elfogadták a felkérést. Kérem az 50 feletti klub vezetőjét, Borbásné Marikát, hogy fáradjon ide, ugyanis a háttérmunkálatok azért a művelődési ház udvarán, illetve korábban is zajlottak már, és a segítőknek is szeretnénk megköszönni, hogy hozzájárulták a mai naphoz. Azt hiszem, a mikrofon most jól szól, és tarthat szünetet egy kicsit a hangosításnál, Nagy Zoltán. Kérem, hogy fáradj föl ide, és neked is szeretnénk megköszönni, hogy önként és feláldozva a szabadidődet segítettél a hangtechnikát összeszerelni. Köszönjük szépen! A táplálkozás elősegítése érdekében a Hajdú család volt élen. Szeretnénk megköszönni Hajdú Péter szüleinek, hogy segítettek nekünk egy kis kenyérlángossal, hogy a táncosok érkezésekor kellőképpen tudjuk őket felkészíteni a mai estére. Nem tudom, hogy hallották-e, hogy jöjjenek ide. Jó, megkeressük őket. És a mai este következő részében fognak, illetve már az előkészületekben is nagy segítségünkre volt a Rózsa család, Rózsa Antal és kedves felesége, lánya és fia. Szeretném, hogyha Erika, téged látlak, gyere is vedd át az ajándékot, szerintem a férjed most is az előkészítőletek között, pedig bent van a textil helyén. Igen, megérkezett a családfő is. Köszönjük szépen! Az est további részével kapcsolatban szeretnék önöknek még egy kis tájékoztatást adni. Mivel a mai műsor véget ért, a továbbiakban majd a vacsorával folytatjuk. Akiknek vacsorajegyük van, őket szeretném kérni, hogy fáradjanak a művelődési ház nagy termébe, ahol a vacsorát föl fogják tálalni rövidesen.
Akinek nincs, kérem ne menjen sehová, itt folytatja a részhúros banda a talpalávalóval, utcabállal folytatódik a mai este. Kérem, hogy amennyiben tetszett a műsor, és úgy gondolják, hogy van még egy kis ajándék a tarsolyukban, egy becsületládát raktunk ott az asztalra tőlem balra, és az est folyamán szeretnénk, hogyha adományaikkal támogatnák a Csőd-Döngölő Néptánc Együttest. Az est további részéhez jó szórakozást kívánok, és nagyon örülök, hogy elfogadták a meghívásunkat, úgyhogy reméljük, hogy a jövőben több alkalommal is köszönhetjük itt egymást minden évben ezen a színpadon, az új színpadon. Igen, még valakit kifelejtettem, de igen, tehát nem véletlenül akartam az utolsó helyre hagyni. A mai főzőnknek is köszönetünket szeretnénk kifejezni. Jakus Ferenc főzi a mai kitűnő marhapörköltet, a vacsorát, úgyhogy a Ferit biztos, hogy nem fogjuk tudni onnan most elcsalni, de tánccsoportvezetőnk Ricsi át fogja neki adni az ajándékot, és neki is nagyon szépen köszönjük a felajánlását. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt vannak velünk, és további jó szórakozást kívánok mindannyiuknak.